Halász. Nem sikerült átvenni a kapu közvetlen előterében. Ennek köszönhetik a hazaiak, hogy nem alakult ki gólhelyzet. Ó, Kis Péter, hogy elvéti azt a mindenit! Tóth Lukács pedig a kapuig gyalogolhat. Nagyon kellemetlen gól, 6-1. 66. percben. Tóth Lukácsnak ennél nehezebb dolga soha ne legyen életében. Szegény Kis Péter Zoltán pedig élete végéig fog emlékezni erre a gólra, úgy érzem. Sajnálom azért a kapust, mert ilyen találatot kapni nem túl felemelő érzés. 6-1 az állás. Tóth Lukács 4. gólját szerzi ebben a szezonban.